Szia! Én Csilla vagyok, és ez itt a Plain Hungarian Podcast magyarul tanulóknak. Ebben az epizódban arról beszélek, hogy miért imádjuk a macskákat. Beszélek az ókori egyiptomi macskaistennőről, a középkori babonákról, a japán mítoszokról, a rekordot döntő óriás macskáról, és még a cibet macska kávéról is. Szórakoztató tényeket, furcsa legendákat és meglepő történelmi dolgokat fogok mesélni. Remélem, egy szórakoztató, érdekes és kissé varázslatos utazásra viszlek a macskák világába. Van, aki inkább kutyásnak tartja magát, más pedig inkább azt mondja, hogy ő macskás típus. Nekem kutyám és macskám is van, de valahogy mégis a kutyákat szeretem jobban. Ez a podcast viszont most a macskákról fog szólni. A macskákat valamiért nagyon szeretik az emberek. A macskás videók például nagyon népszerűek. Szerintem azt szeretjük a macskákban, hogy olyan fenségesek és maguknak valók. Lehet őket simogatni, szeretgetni, de csak akkor, amikor ők akarják. Ha akarják, akkor viszont muszáj szeretgetni őket, mert addig nem hagynak békén minket. És a legnagyobb ajándék, amikor a macska magától jön oda hozzánk, és kezd el minket szeretgetni. Többféleképpen is ki tudják mutatni a szeretetüket. Például hozzánk bújnak, dorombolnak, nyalogatnak, mosdatnak minket, a lábunkhoz törleszkednek, vagy mellénk fekszenek aludni. Szerintem azért is szeretjük a macskákat, mert nagyon öntörvényűek és akaratosak. Ha ők kitalálnak valamit, akkor annak úgy kell lenni. Ha például hajnal 3-kor jut eszébe a macskámnak, hogy ő már pedig éhes, akkor felébreszt, és muszáj megetetnem. Ha pedig egy étel nem tetszik neki, addig nyávog, amíg nem kap valami finomabbat. És persze mindig a legdrágább kaja a kedvence. A macskák amúgy ezt nagyon jól csinálják szerintem, hogy ők jól tudnak pihenni. Mi emberek egyre inkább elfelejtjük, milyen fontos és egészséges dolog a pihenés, főleg az alvás. A másik, amit jól csinálnak, az a határhúzás és nemetmondás. Ha a macskám nem akarja, hogy megsimogassam, vagy valakit nem szeret, akkor nem hagyja magát megsimogatni. Inkább fújtat, felborzolja magát, púposít, karmol, vagy elszalad. A macskák az ókori Egyiptomban. Az ókori Egyiptomban a macskák szent állatok voltak. Hasznos állatok voltak, mert távol tartották a veszélyes állatokat, például a kígyókat, főleg a kobrákat, a skorpiókat, az egereket és a patkányokat. Sok festményen láthatók macskák, és gyakran előfordult, hogy amikor meghalt valaki, a macskáját is eltemették vele. Nem csak az embert, hanem a macskát is mumifikálták. Azt gondolták, hogy a macskák okosak, gyorsak és erősek, és a termékenység szimbólumának is tekintették őket, mert egy macskának egyszerre mindig több kölyke, több kismacskája van. Még egy macskaistennő is volt, Bast vagy Bastet, aki macska formájú volt. Volt egy temploma is, Bubastis, vagy más néven Perbastet, ide hozták a mumifikált macskákat. 300 000 macska múmiát találtak itt. A macska Görögországban. A macska nem csak Egyiptomban, hanem Görögországban is fontos állat volt. Hérodotosz például azt írta, hogy Görögországban, ha egy macska meghalt, az egész család gyászolta és leborotválta a szemöldökét.
Szerencse vagy balszerencse? A modern korban országonként eltér, hogy a macska szerencsét hoz, vagy pedig szerencsétlenséget. Magyarországon és több más országban is az a babona, hogy a fekete macska balszerencsét hoz, főleg ha átmegy előttünk az utcán. A skót, kelta és walesi hagyományok szerint viszont a fekete macska szerencsét és jó egészséget hoz. Japánban, Lettországban és Olaszországban is szerencsehozónak tartják. Ennek ellenére a fekete macskák nehezebben találnak gazdát, ezért Kanadában és Amerikában is Black Friday-kor sok helyen ingyen lehet fekete macskát örökbe fogadni. Japán macska mítoszok. Japánban rengeteg macska mítosz létezik. Vannak pozitív és negatív történetek is. Az egyik például azt mondja, hogy ha egy macskát 7 évig vagy tovább nevelnek, akkor a macska bakenekóvá változik, és megöli a gazdáját. Ezért egyes helyeken előre eldöntik, hány évig tartják meg a macskát. Más történet szerint a maneki neko, vagy integető macska szerencsét hoz. Egy legenda úgy tartja, hogy egy pap azért menekült meg a villámcsapástól, mert egy macska integetéssel oda csalogatta egy biztonságosabb helyre. A középkor és a fekete macskák üldözése. A középkorban a fekete macskát az ördöggel, a boszorkánysággal és az eretnekséggel társították, emiatt sok helyen üldözték, élve elégették vagy megölték őket. Volt olyan település, ahol szinte teljesen eltűntek a fekete macskák. Azt gondolták, hogy a macska, hiába lett háziasítva, nem elég hűséges, engedelmes. A belgiumi macskadobálás története. Belgiumban, Ypres városában több 100 éven át az volt a szokás, hogy évente egyszer élő macskákat dobtak le a városháza tornyából. Ez a szokás 400 éven át megmaradt, az 1400-as évektől az 1800-as évekig tartott ez a hagyomány. A legenda szerint az utolsó élő macska túlélte a zuhanást és elszaladt. A 20. században újra felelevenítették ezt a hagyományt, de szerencsére már modernebb formában, plüsmacskákat dobnak le, amiket a tömeg elkap. Az eseményt 3 évente rendezik meg, karneváli hangulatban. Több ezer ember vesz részt rajta, sokan macskának, egérnek vagy boszorkánynak öltözve. A macskáknak 9 életük van. Itt Magyarországon azt gondoljuk, hogy a macskák nagyon ügyesek, jól vadásznak, és bárhonnan leesnek, mindig a talpukra esnek. Ezért azt szoktuk mondani, hogy a macskáknak 9 életük van, vagyis ha valami baj éri őket, nem halnak meg, tovább élnek, amíg a 9 életük tart. A kelta mitológiában viszont azt gondolják, hogy van egy tündér vagy boszorkány, aki 9-szer tud macskává változni. A legnagyobb és a legkisebb macskák. Kerestem, hogy melyik a legkisebb és a legnagyobb macska, és hát a legnagyobb az természetesen a Maine Coon macska, amelyből egy példány a 123 cm-es hosszával Guinness rekorder lett. 15 kilós volt, de sajnos csak 8 évig élt. A legkisebb macska egy vadmacska, a rozsdafoltos macska, amely Indiában és Srí Lankán él. Kevesebb, mint 1 kiló, akkora, mint egy mókus. Főleg erdőben él és éjszaka vadászik. A popkultúra és a macskák.
A macskák nagyon különleges és fenséges állatok. Az internet tele van macskás képekkel és mémekkel. Világhírű a Grumpy Cat, Garfield, Hello Kitty, T.S. Eliot Macskák könyve című verseskötetéből készült a Macskák musical, amelyet Londonban 21 évig, New Yorkban 24 évig, Magyarországon pedig 1983 óta, azaz már 42 éve játsszák folyamatosan. Magyarországon eddig legalább 1600 előadása volt, és több mint 1,5 millióan látták. A magyar fordítást Romhányi József készítette, aki nagyon ügyesen és játékosan bánik a szavakkal, ezért is lett ez a színdarab Magyarországon ekkora siker, mert nagyon jó a szöveg. A cibetmacska és a világ legdrágább kávéja. És akkor a végére még egy téma, amiről szerintem már hallottál, ha kávérajongó vagy, a cibetmacska. Erről az állatról azt kell tudni, hogy megeszi a kávébabot, és az ürülékéből készül a híres Kopi Luwak kávé, ami a világ egyik legdrágább kávéja, akár 30 000 forintba is kerülhet egy csésze. Viszont a cibetmacska nem macskaféle, csak a neve utal rá. És ha úgy döntesz, hogy megkóstolod ezt a kávét, akkor vigyázz, mert a cibetmacska kávék fele hamisítvány. Nagyon érdekes az is, hogy találták fel ezt a kávékészítési módszert, de erről majd egy másik epizódban mesélek. Ez volt a mai rész, remélem, hogy tetszett. Nagyon kíváncsi vagyok a te történetedre is. Nálatok milyen babonák élnek a macskákról? És persze az év kérdése, megkóstolnád a cibetkávét, vagy sem? Igen, vagy kösz, inkább nem? Írd meg kommentben. Szia!